és férfiak mutatkoztak, akiket nem fognak még el. Időkérdése csak. Vagy vágtam volna álmosom szemébe, hogy semmikor, semmiért, semmiképpen nem cserélek vele. Ahogy idézem Szókratészt azoknak, akiknek minden szava örök titok, hogy szörnyűséget elkövetni rosszabb, és elszenvedni jobb, vagy adjak hálát Szent Erasmusnak, aki a rabok védőszelleme, hogy néhány kisebb rúgással megúsztam, és már visznek lefele. Én ezt tényleg nem bírom! Csak meglapulni! Csak túlélni! Meglapulva! Akkor inkább belőle! Akár az akasztófán is, de itt a helyen! Talán nincs elég messz és bizonyosság benned, vagy hitnek is nevezhetnék. Mégis miért kell az a rettenetes messz és bizonyosság? Jászmin, a korpa közé keveredtünk, hogy a disznófejű vörös rémek mindannyiunk szívőből, húsából, agyvelejéből szakadatlanul lakmároznak. Fekete bárányokként bolyongunk. Boldogok a lelki szegények, a nyomorultak, a szelídek, akik éhezik és szomjúhozzák az igazságot, akiknek a szívük tiszta, akiket üldöznek és gyaláznak. Az igazság az, hogy a hajdan tiszta szívek mind meghaltak, vért tanulnak belőlük, legázolták és agyontaposták a láztalmak. Kamaszodó gyerekeket is, és a hófehérhajú akastyánokat is. Tegnap még sejmes szőkehajadat simogatta szelíd anyai kéz. A fegyverrel a kezedben a barikádra mész. Tegnap még féltél az iskolában, hogy a leckét nem tudod jól. Ma orosz túlerővel szemben a géppisztolyod szól. Csak 14 éves voltál. Vézna, kékszemű gyerek, aki bekiáltottál a konyhába. Anyu, most tüntetni megyek. Olcsó mackóruhát viseltél. Megtalpalt iskolacipőt. Emléked azóta már óriási legendává nőtt, mert soha a világon nem harcolt még ilyen sereg. Halált megvető bátorsággal ennyi gyerek. Magyar gyerek. Szemben az orosz tankokkal, mely mint dübörgő halál, pillanatonként százakat irgalmatlanul lekaszál. Drága kis testeken gázol, páncélszörnyek hernyótalpa, és ott feküsztök halva. Megölték a gyerekeinket, a hősöket, mert szembeszálltak. Bolsevista bitangok a nemzetgyilkossá váltak. Ezt a vért nem mossa le évezredek ítélőszéke, és egy napon fegyvert ragad majd a világnak minden népe. Példát vesz rólad, kisfiú, de Vézna, iskolás gyerek, aki bekiáltottál a konyhába. Anyu, most tüntetni megyek. Odaálltak a puska csőré, hogy a vér alá. Aztán meghaltak. Érted már? Megkímélve lenni. És nem meghalni úgy, ahogy ők. Nevüket már lehetett el, és majd az utókor. De itt vannak a hóhéraik is.
vidékeknek kínzó mestereknek pedig ilyen-olyan díj és érdemkereszt jár majd. Persze van, aki a vérőző után állihát húzott, bohócúhát vagy kényszerzúgott. Vagy elmondom, nekem is ezt kellett volna! Én is mutattam volna nyugat felé, ami nem zárták le drótsövényel a határt. És később is, mikor jobb látok vittek volna ki. De csak maradtam. Miért? Kíváncsiságból, és azért is, mert már túl sokat bolyogtam, és ez a város a földem, meg a hazám, és azért is, hogy kiismerjem a társaságot, mely mezzételen képét mutatja ideben. Panasz helyett inkább dicsekszem, hogy költőink közt épp engem érte megtiszteltetés. Itt gondolkozhatom nyugodtan.